Sziasztok! 2026. április 1-e van, és hát nem jelentkeztem mostanában, mert úgy gondoltam, hogy amikor majd elvégzem a lemosó permetezést, akkor fogok bejelentkezni. Hát elég jól kimaxoltam, nem terveztem ennyire, mert már elég jól barkásodnak a rügyek, sőt egyik-másik már kezd is kinyílni. Viszont az utóbbi napokban egyszerűen esett az eső, nagyon fújt a szél, és nem tudtam hamarabb elvégezni. Túl korán pedig nem akartam. Ezelőtt 2-3 hete, amikor voltak azok a jó idők, azt mondtam, hogy még húzom, amennyire csak tudom. Én annak a híve vagyok, hogy minél később végzem el a lemosó permetezést, annál hatásosabb. Szóval ezt a mai nap fogom elvégezni. Én a szokásos szert fogom használni, amit az utóbbi években használtam, az pedig a Vegesol RS. Ez egy réz és kén alapú szer, amúgy biogazdálkodásban is használják. Szóval én ezt a szert nagyon szeretem, évek óta használom, ezt 100 ml-t töltök 10 liter vízhez, lemosó permetezéshez ezt a dózist ajánlják, illetve vegetációban is lehet használni, akkor viszont ennek a felére kell lecsökkenteni a mennyiséget. Az elmúlt időben, mivel ilyen jó idő volt, végeztem néhány fásba fásoltást, aminek meg fogom majd mutatni az eredményét. Néhány már elindult, körülbelül 2-3 héttel ezelőtt végeztem. Van néhány tőke, aki nézte az elmúlt videóimat, azt tudja, és említettem, hogy van néhány fajtám, amit szeretnék átoltani, és ezeknek egy része sikerült is. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy megmaradnak-e. Egyelőre úgy tűnik, hogy elég jó részük elindult. Szerintem kedvező volt az időjárás nekik, és remélhetőleg, hogy meg fognak maradni. Abban az esetben, ha véletlenül nem, akkor még van a hűtőben elrakva, és esetleg később majd zöldbefásoltással fogok próbálkozni, amennyiben ezek nem sikerültek. Szóval meg fogom mutatni ezeknek az oltásoknak az állapotát is, és említettem a múltkor, hogy szeretnénk egy fóliát építeni, amit hála jó atyának úgy néz ki, hogy 2-3 héten belül sikerül felállítani, és a következő videóm remélhetőleg arról fog szólni, hogy annak a betelepítését fogom bemutatni. Néhány fajtát már oda tettem gyökeresztetni, illetve beszereztem, amelyek nálam eddig nagyon jól teljesítettek, vagy nagyon jó vélemények vannak máshonnan, és ezekkel a korai fajtákkal szeretném a fóliát betelepíteni. Körülbelül olyan 50 darab fog beleférni, ahogy számoltam, és meg szeretném ezt is mutatni, úgyhogy ha érdekel benneteket a telepítés, illetve a támrendszernek az építése, kiépítése, iratkozzatok fel, és akkor értesítést fogtok kapni majd a következő videókról, illetve minden permetezési időzítéskor szeretnék még egy videót készíteni. A legközelebbi az ugye a 4-6 leveles állapot lesz, úgyhogy várlak szeretettel benneteket. Kis érdekességként elmondom, hogy a fóliában mindenképpen szeretnék Grand Prix tenni, néhány tőkét belőle, abazsúrt, valeket. Valek nekem még nem volt, de nagyon jó véleményeket hallottam róla. Helenát, ugyancsak nagyon jó véleményeket hallottam róla. Szóval olyan fajtákat próbálok tenni, amelyek koraiak és szépen teremnek, illetve prémium fajták. Úgyhogy ha esetleg ötletetek van, és szeretnétek nekem ebben segíteni, nagyon szívesen várom a véleményeteket, hogy esetleg milyen fajtákat javasolnátok. Körülbelül olyan 10-15 fajtát szeretnék beletenni, és inkább több mennyiséget teszek belőle, 2-3-4 tőkét, mint hogy beletegyek 40-50 fajtát, és mindegyikből csak egyet. Én néhány év után ezt tapasztalom, hogy nem feltétlenül a mennyiség, illetve a sok fajta a lényeg, hanem az, hogy ezek a fajták, amelyek megvannak, megbízhatóan teremjenek, amennyire csak lehet rezisztensek legyenek a betegségekre, a fagyokra, szélsőséges időjárásokra, a repedésre, rothadásra, úgyhogy ezért szeretnék néhány tőkét is átoltani. Ahogy említettem, a manikűrfingereket fogom átoltani, a veleszt fogom átoltani, és még jó néhány ilyen fajtát, de gyertek és akkor megmutatom a néhány oltásnak a jelenlegi állapotát.
Itt van egy része azoknak a fajtáknak, amelyeket a fóliába fogok ültetni. Itt van abazsúr, cotton candy, gurman, grand prix, címusz, dinka. Itt ugyancsak egy cotton candy és egy dinka indult meg, ezeket szépen ki fogom ültetni. És itt van még jó néhány fajta, amelyek már szépen megindultak. Van snaps candy is, itt is van még néhány grand prix, illetve a vesszők, amelyeket ledugtam gyökeresztetni. Ezeket valószínűleg nem mindet fogom felhasználni, lesz belőle olyan is, amelyet másoknak fogok adni, úgyhogy akit érdekel, esetleg lehet érdeklődni. Egy kis érdekesség, itt ez egy tavalyi oltás, amint látszik. Ez már tavaly is hozott 2 szép fürdőt, most viszont már elhajtottam, úgyhogy ezen is szeretnék olyan 4-5 fürdőt hagyni. Úgy tűnik, hogy szépen beért a vessző, úgyhogy várom, hogy teremjen. Ez amúgy egy preobrazsennye oltás volt. Így néznek ki a megmetszett tőkék, tehát nagy részét én 2 hosszú karra metszem, illetve amennyiben lehetséges, hagyok egy rövid csapot, amelyek majd a jövő évi szálvesszőre lesznek alkalmasak, és az akkora a jövő évi termést fogják biztosítani. Nagyjából úgy próbálom mindegyiket metszeni, többé-kevésbé, ahogy engedi a fajta. Ez egy bajkanúr tőke, itt 2 vesszőt is elhajtottam a biztonság kedvéért, és majd válogatni fogok a hajtások között. Ez itt pedig egy Casanova tőke, amint látható, ugyanazon az elv alapján metszettem. Van 2 6 hétrügyes kar, ami el van hajtva jobbra és balra, illetve lent van egy 2 rügyes rövid csap, amelyek majd a jövő évi szálvesszőt fogják biztosítani, ahogy az előbb is említettem. Mellette itt egy magvatlan Thompson Seedless. Itt több karom volt, úgyhogy itt, ahogy az előbb is említettem, dupla kart hajtottam el, itt majd válogatni fogok a hajtások között, viszont itt is sikerült meghagynom egy rövid csapot, és ezt fogom majd jövőre szálvesszőként használni, és újítani a tőkét, amennyire csak lehet megpróbálni minél alacsonyabban tartani a termőtőkét. Körülbelül ennyit szerettem volna mai videóban elmondani. Örülök, hogy velem tartottatok, és várlak szeretettel a következő videóban is. Mindenkinek kívánok áldott húsvéti ünnepeket. Sziasztok!